Jevgenyi Vinokurov, Vadhattyú csapat, Rab Zsuzsa fordítása. Nem ment semmit, majdnem sírtam dühömben. Nem sikerült a számtalan feladat. A szövegében volt a baj, különben úgy szólt, hogy szállt egy vadhattyú csapat. És kezdtem újra, csak nekibúsultam. Szorzást, osztást. Nem mentem semmire. De amint végül szememet behunytam, láttam. Ott szállnak messzire. Tömött felhők közt messze húzva. Szárnyukon hamvad el az arc. Hosszú nyakát vezérük hátra nyújtja. Szórongatja az elmaradottakat. Leszállnak inni kis tavak vizére. Aztán a sereg újra szárnyra. És az első röptű gyengéket segítve, győzelmesen suvagva szállnak, úsznak. Szárnyuk az ég ereszt súrolja. Lokoló felül, havas hegytető, de szép. Ugyan ki hitte volna, hogy számtankönyvből röpültek el. Engedjék meg, hogy köszöntsem az itt begyűlteket. Dozvolite mi, da pozdravim sve prisutne. Iskolanapi műsorunkat megtisztelték jelenlétükkel. S nama su danas vršilac dužnosti predsjednika Saveza vojvođanskih Mađara, a Vajdasági Magyar Szövetség megbízott elnöke, dr. Pásztor Bálint. Predsjednik Upravnog odbora Saveza vojvođanskih Mađara, a Vajdasági Magyar Szövetség intézőbizottságának elnöke, Juhász Bálint. Državni sekretar Ministarstva prosvete, az Oktatási Minisztérium államtitkára, Vicsek Anna Mária. Sekretár Pokrajinskog sekretáriáta za obrazovanje, a tartományi oktatási titkárság titkára, Szakála Zsolt. Pomoćnik Pokrajinskog sekretára za sport i omladini, a Kormányos László, a sport és ifjúsági titkárság segédtitkára. Národni poslanik u Skupštini Vojvodine, a tartományi parlament képviselője, Kovács Károly. Predsjednik Nacionalnog savjeta Mađarske nacionalne manjine, a Magyar Nemzeti Tanács elnöke, Fremond Árpád. Predsjednik izvršnog odbora Nacionalnog savjeta
Maďarske nacionálne manjine, a Magyar Nemzeti Tanács végrehajtó bizottságának elnöke Sárközi István. Zámenik predsjednika opštine Mali Iđoš, Kishegyes község elnökhelyettese Sándor István. És köszöntöm a Vajdasági Magyar Szövetség köztársasági és tartományi képviselőjelöltjeit is. Ezen kívül külön tisztelettel köszöntöm iskolánk nyugdíjasait, a helyi közösség és falunk elöljáróit, Békés-Szentandrási vendégeinket, községünk oktatási intézményeinek igazgatóit, vallási vezetőinket, támogatóinkat, barátainkat, iskolánk dolgozóit, diákjait, és nem utolsó sorban kedves szülőket, nagyszülőket. S poštovanjem pozdravljam naše drage penzionere, predstavnike mesne zajednice i opštine, direktore obrazovnih ustanova iz opštine, predstavnike verskih zajednica, prijatelje škole, moje cenjene kolege, učenike i svakako ne na posljednjem mjestu poštovane roditelje, bake i deke naših đaka. Iskolanapi ünnepségünk visszatért a 2000-es években megszokott helyszínre, vagyis felújított színházteremre. Idén emlékezünk meg iskolánk névadójának, Ady Endre születésének 146. évfordulójáról. Ady Endre a 20. század egyik legjelentősebb magyar költője. Az új idők dalosának is nevezik, hiszen újfajta témákkal, újszerű alkotási móddal és másfajta verseléssel robbant be a magyar irodalomba, szakítva az addigi népi nemzeti hagyománnyal. Munkássága példaként szolgálhat a mai nemzedék számára is. Ove godine naša proslava Dana škole vratila se na uobičajenu lokaciju 2000-ih, odnosno u renovirano pozorište. Ove godine obilježimo 146. godišnjicu rođenja pesnika po kojem je naša škola dobila ime Ady Endre. Ady Endre je jedan od najznačajnijih mađarskih pesnika 20. veka. Nazivaju ga i pesnikom novog vremena, pošto je u mađarsku književnost uneo nove teme, novi način stvaranja jedne drugačije poezije, raskrstujući sa tradicionalnim i nacionalnim unutar poezije. Njegovo stvaralaštvo je i danas aktuelno, a i može biti inspiracija savremenim generacijama pesnika. Ady példáját követve az iskola fejlesztését az idei évben is folytattuk. A tartományi oktatási titkárság pályázatain továbbra is rendszeresen részt veszünk. Idén 3 pályázatunk is sikeres elbírálásban részesült. 198 000 dinár értékben pályáztunk új bútorok vásárlására, amelyeket a földrajzteremben helyeztünk el. 3.480.000 dinár értékben ablakcserére pályáztunk, a téli kert körüli ablakokat és egy tanterem ablakát cseréltük ki ebből az összegből. 12,3 millió dinár értékben pályáztunk az iskola konyhájának felújítására. Jelenleg folyamatban van a közbeszerzési eljárás, a munkálatok befejeztével a konyha alkalmas lesz a HACCP standardok bevezetésére és uzsonna készítésére. Itt ragadnám meg az alkalmat, hogy köszönetet mondjak a tartományi oktatási titkárságnak és Szakálla Zsolt titkár úrnak a támogatásért, valamint Kovács Károly tartományi képviselőnek, aki segítségünkre van pályázások alkalmával. Po uzoru na Ady Endreja nikada se ne zaustavljamo. Uvek idemo napred. Tako smo
i ove godine nastavili da radimo na što boljem razvoju škole. I dalje redovno učestvujemo na konkursima Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje. Ove godine su pozitivno rešene i odobrene i 3 naše prijave na konkurse. Konkurisali smo za iznos od 198.000 dinara za nabavku novog nameštaja koji smo opremili kabinet geografije. Konkurisali smo za zamjenu prozora u iznosu od 3.480.000 dinara. Od tih sredstava smo zamenili prozore oko staklenika i na jednoj učionici. Konkurisali smo za sredstva u iznosu od 12,3 miliona dinara potrebna za renoviranje školske kuhinje. Trenutno je u toku postupak javne nabavke. Kuhinja će po završetku radova biti prilagođena za uvođenje HACCP standarda za pripremu učenja. Koristim priliku da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje i sekretaru Sakala Žotu na podršci i Karolju Kovaču, našem predstavniku u pokrajini, koji nam pomaže u vezi sa prijavljivanjem na konkurse. A magyar nemzeti tanács támogatásából és az iskola saját forrásaiból egy 3D nyomtatót vásároltunk idén, amelyet műszaki órákon használnak a diákok. A Magyar Nemzeti Tanács más módon is támogatta iskolánk magyarul tanuló diákjait. Elsőseink iskolakezdő csomagot és iskolatáskát kaptak. 8-osaink eljutottak Zentára a Suli Expóra. Harmadikosaink és negyedikeseink ingyenes újvidéki és belgrádi kiránduláson vehettek részt. A diákok és a szülők nevében is köszönöm ezt a sok támogatást. Ugyanakkor itt szeretném jelezni Fremont elnök úrnak, hogy nagyon nagy szükség lenne az iskola teljes körű külső és belső átfestésére, ugyanis a 2000-es évek eleje óta nem történt ilyen jellegű beruházás iskolákban. Uz podršku Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine i sopstvenim sredstvima ove godine smo kupili 3D štampač koji učenici koriste na časovima tehničkog obrazovanja. Nacionalni savet Mađarske nacionalne manjine i na druge načine podržao učenike naše škole, koji pohađaju nastavu na mađarskom jeziku. Naši prvaci su dobili paket i torbu za početak škole, naši osmaci su otišli u Sentu na Šuli Expo, a učenici 3. i 4. razreda su mogli da idu na besplatan izlet u Novi Sad és Belgrád. Az iskola saját forrásaiból az idei évben befejeztük a világítás cserét. Ezzel minden tanteremben, irodában és folyosókon is energiatakarékos LED világítás van már. Szintén saját forrásainkból a nyár folyamán újrafestettünk 3 tantermet, a folyosókra padokat tettünk ki, kicseréltük a régi iskola épület utcafronti csatornáját, amely több helyen is lyukas volt, illetve év végéig szeretnénk 16 új kamerával bővíteni a videófelügyeletet az iskolában. Ezzel lefedve minden területet, ahol eddig még nem voltak kamerák. Igyekszünk minden lehetőséget megragadni arra, hogy fejlesszük iskolánkat. Ezúton szeretnék köszönetet mondani az eddigi támogatásokért, és bízom benne, hogy a továbbiakban sem fognak megfeledkezni rólunk eddigi támogatóink. A támogatók sorából nem hagyhatom ki a helyi vállalkozókat sem, akik kirándulások, télapócsomagok, kisebb beruházások alkalmával voltak segítségünkre. Sopstvenim sredstvima smo ove godine završili zamjenu rasvete, tako da sve učionice, kancelarije i hodnici sada imaju štedljivo LED osvetljenje. Tako smo tokom leta od sopstvenih sredstava okrečili 3 učionice, postavili klupe u hodnicima,
zamenili uličnu čeonu kanalizaciju stare školske zgrade, koja je bila probušena na nekoliko mesta, a do kraja godine želimo da proširimo video nadzor u školi sa 16 novih kamera, čime bi bio pokriven prostor koji do sada nije pod video nadzorom. Trudimo se da iskoristimo svaku priliku da unapredimo našu školu. Želeo bih da vam se zahvalim na dosadašnjoj podršci i verujem da nas naši prethodni sponzori, svi koji su uvek bili uz nas, neće zaboraviti ni u buduće. Među mnogima koji su nam pomogli, ne mogu da izostavim lokalne preduzetnike. Oni su nam pomogli u realizaciji putovanja učenika, donaciji za paketiće Deda Mraza i još nekim manjim ulaganjima koja su za nas velika. Ide i műsorunk címének a Mi vagyunk a fényt választottuk. Hiszünk benne, hogy a most felnövő és a műsorban fellépő diákok jelentik számunkra a jövőt. És ők lesznek azok, akik számunkra, akik sokszor úgy érezzük, hogy egy sötét alagútba jutottunk, ahonnan nem találjuk a kiutat, fiatalságukkal, lelkesedésükkel, tenni akarásukkal fényt fognak mutatni nekünk, hogy a sokszor elkeseredett és kilátástalan helyzetünkből megtaláljuk a kiutat. Hiszen a fiataloké a jövő, és rájuk kell építenünk a mi jövőnket is. Kérem, fogadják szeretettel iskolanapi műsorunkat, amelyet nagy odaadással és sok lelkesedéssel készítettek diákjaink, és az őket felkészítő tanárok. Ezúton mondok köszönetet nekik kitartásukért és lelkesedésükért. Tema našeg ovogodišnjeg programa proslave Dana škole je Mi smo svetlost. Verujemo da su učenici koji sada odrastaju i koji su deo večerašnje predstave biti ti koji će nam svojom mladošću, entuzijazmom i željom za stvaranjem pokazati izlaz iz tame i biti naša svetlost na kraju tunela. Na kraju krajeva budućnost pripada mladima, a na nju će se oslanjati i vreme koje je pred nama. Uživajte u programu koji su sa velikom posvećenošću i entuzijazmom pripremili naši učenici uz svestranu pomoć i podršku svojih nastavnika. Želeo bih da im se zahvalim na istrajnosti i entuzijazmu. Hvala na pažnji, uživajte. Köszönöm a figyelmet, mondja mindig, még akkor is, amikor bőven megyek haza, mert
mert a buszon lenyúlták a tornacucomat, amiben persze a kulcsom is benne volt. Énekel tovább, és tényleg megoldja. Ilyenkor kicsit dühös vagyok rá. Hogy énekelt valaki ilyenkor, mikor ilyen vacak a világ? Ellopják az ember cuccát, a gleccserek eltűnnek néhány év alatt, és a jégsapkák a sarkokról, a tenger meg elárvasztja meneket. Láttam a Nat Geo magyarul. És nem sokára az atomrakéták se perc alatt kipukkantatnak a holdat, és akkor nem lesz áramháj, csókolom ennyi. És nem sokára az agyunkba szerelt mobiltelefonokkal hallgatják le a gondolatainkat is. Persze ez a szomszédnénit nem zavarja. Egyrészt nincsen tornacucca és Nat Geója, és legfeljebb csak a macskáját lehetne ellopni tőle. Másrészt meg már rég 93 éves mód. Rég hulla lesz, mire ez a sok lépség bekövetkezik. Ide sen moja pored mene, ognjena savlast i džin modar. Predamno kao voć bez mene, kao žbir za mnom, nem i boda. Pred šumom presta da me prati, za šumom već me opet čeka. Pred prag će crkve zbunjen stati, taj prediskonski strah čoveka. Taj znak što mrkne i što sjaje, taj govor nema rečju davno, dokle će ići i što traje, ta gorka igra sunca sa mnom. Sve će pod nebom dalje sjati, a sen i čovek, dva blizanca, na raskršću će nekom stati da oba zbace teret lance. No tražit će se dok dan sija, dve sudbe večno sjedinjene, senka od zemlje bezmernija i čovek lakši i od sene.
majd csak 4-5 milliárd év múlva következik. Én vagyok a legközelebbi és legkisebb bolygó a naprendszerben. 88 nap alatt meg tudom kerülni a napok rendszert. Én vagyok a Vénusz. A római szépség istenéről neveztek el, de szoktak esti csillagnak és hajnalcsillagnak is nevezni. A Föld a harmadik bolygó, és az egyetlen, ami létezik élet. Több mint 4,5 milliárd éve létezem, és egy év kell hozzá, hogy megkerüljem a napot. Ja sam zemljin prirodni satelit, najsjajnije nebesko telo posle Sunca. A naptal a 4. bolygó vagyok, néha szabad szemmel is látható, vörös bolygónak szoktak nevezni, én vagyok a Mars. Ez mind szép és jó, de ti mind belső bolygók. Ide egy kis teret alkotott nekünk óriásoknak is. Tőlem nagyobb nem létezik a naprendszerben, Jupiteren. Jégből és törmelékből álló gyűrűk vesznek körül, amit még a Galileo fedezett fel. 6. bolygó vagyok a naprendszerben, és Saturnus a nevem. 84 év kell ahhoz, hogy egyszer megkerüljem a naprendszert. Sokáig azt gondolták, hogy csillag vagyok, majd hogy üstökös, és végül az Uranus nevet kaptam. A legkülső óriás bolygó vagyok a naprendszerünkben, a 8. bolygó a naptól. Kékes színe miatt Neptunuszról, a tengerek római istenéről kaptam a nevet. 2006-ig én voltam a 9. bolygó a naprendszerben. Most pedig törpe bolygó vagyok, így nekem mennem kell, sziasztok! Ma így néz ki a naprendszer. Látjátok? Mégis hozom. Cinta di sweet
csaj vagyok. Szerencsé, hogy csaj vagyok, mert a fiúk mindig rosszak, esnek, kelnek, törnek, zúznak, hangyágyékot kínoznak. Egyik-másik olyan fura, azt hiszi, hogy menő így, pedig flegmatumájával egyszerűen megőrít. Némelyikük meg csak szájhős, löki, mint egy nagy vagány, és úgy pózol, elepokalisztikus alkotás. Az ajtónál lögdösödnek, ők futnak ki elsőnek, pedig minden apró gesztus jól tud esni egy nőnek. A hajléktalanoknak házat biztosítanék, létrehoznék egy menhelyet a kóbor állatok számára. Megszüntetném a háborúkat. Nem lehetne megegyezésre jutni? Békét kötni végre? Korlátoznám az autóhasználatot a tiszta levegőért. Megjavítatnám az utakat, felújítatnám a régi romos épületeket. A házak elé és az utak mellé fákat ültetnék. Szeretném feltalálni az időgépet. Visszatérnék a múltba, hogy megváltoztassam a dolgok menetét, hogy elkerüljük a háborúkat. Miért kell eldobni a szemetet? Nem bírod még pár percig a kezedben tartani, hogy eljuss egy szemetesig. Mindenkinek elérhetővé, megfizethetővé tenném a szükséges gyógykezelést. Megnövelném a munkások fizetését, hogy jöjjenek haza külföldről. Tanuljunk végre a múlt hibáit. El kell fogadnunk egymást különbözőségeink ellenére is. Egyenlőek vagyunk, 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 egyenlőek vagyunk. Tanuljunk végre a múlt hibáiból.
nemzedék. Szereted a reggelt, amikor feltépődik az éjszaka, elmozdulódnak az álmok, és a léceken át bemászik a fény, beszivárgunk a hangok, felhúzzák a sorompót, és kigördül a nappal. Jó reggelt! Az iskola! Befogad, benyel, behamsol. Folyosószag, merev tablóképek, dátumozott időtlenségben. Az osztály mesterséges tenyészete. 8x10 méter. 3 sorban keskeny asztalok. Mögöttük székek. 39 szék. Mindahánynak más háta, lába, köpenye. Mindegyik asztal más egyéniség. Csak a tanárja ugyanaz, óránként megújuló fejekkel. Mi most 39-en. Így együtt. Ugyanannak a szállónak a nevezői. Ugyanazokon a folyosókon. Ugyanazokban a WC-ben. Ugyanannak az épületnek én, te, ő összefonottságában. Együtt. És aztán, amikor kiütjük a falakat és kiszabadulunk, és 39 félig leszünk, és egymás fölé is alá kerülünk, mert elkezdünk rétegeződni, beilleszkedni, szólódni, és már nem haverok, hanem generáció leszünk. Kicsi vagy nagy, ahová besorolnak. A szülők szabványmunkára készülnek. Konfekció, szülők, másodállásban szülők. A te apád is hajszolt, a te anyád is hiszt is, a te szüleid is simára dögölnának, a te szüleid is beilleszkedők, a te szüleid is fáradhatatlanul fáradtak érted, és fáradtak hozzád. Ha megmakacsolod magad, pszichológushoz visznek, aki lerajzoltatja veled az egymásra fáradt családot. De előnyös helyzetű tanuló vagy. Elég havat szórnak, ha számkozni akarsz. A te apád érti a halmazelméletet. A te anyád tud verset elemezni. Mi a fenét akarsz tulajdonképpen? Tudsz jobbat, mint amit ők akarnak? Nagyanyánk nem töbörödött anyóka, aki kötögesz ablaknál. Kondicionáló tornára jár. Harcot indít a kilók és a láncok ellen. Nagyapánk élő lábjegyzet. Ő az anekdotával szelítő történelem. Ők mindent tudnak, és mindent összekevernek. Mi a lényeget szeretnénk, de a lényeg kibújik az emlékezet kicsorgott lécé között.
love it when you be crying out when I'm corseted. I don't think you gon' make it. Do not let me start raging. I'm losing my patience. This ain't staying in Vegas. There's more sides to the story, I'ma tell everybody. Had your ass in courtside with your arm around me. Had your ass in first class with your burnt ass out in Abu Dhabi. Could've been what we should've been, but you lost it, bet now you got it from me. Find a seat, I ain't playing this hide and seek. High school where you finally peak. Hound dog couldn't find a treat. I'm a bad bitch, but dog player, I get it. Fraud player, I get it. You want it, I get it. You needed someone that could prove you wrong, so I reckon you